Egy termetes nagymacskát látunk magunk előtt, akit akár veszélyesnek is vélhetnénk, de a testbeszéde sok mindent elárul. Mi szeretne elrejteni előlünk? Már a lehorgasztott testtartás, alulról induló tekintet és komoly belső feszültségről árulkodik, messze nem a domináns nyugalmat vagy végső küzdelemre való elszántságot tükrözi. A szemkontaktus elvesztése bizonytalanságot jelent, a kinézés pedig egyfajta segítségkérés. A társ érkezésével némileg visszatér a bátorság, de a fog fehérjének kimutatása után újra hátranéz, bátorítást keresve. A jelek egyértelműen mutatják, hogy az apai minta hiányzik, valószínűleg egyedülálló anya nevelte, viszont látszik, hogy testvéreivel szoros kapcsolatot ápolt. Nem érezzük őszintének a harciasnak szánt megnyilatkozását, valójában minden gesztussal elárulja, hogy egy nagy cica maradt a lelkében, nem a szavannák félelmetes csúcsagadozója. Persze nem árt az óvatosság vele, a félénksége roppanékonysággal vegyütt, hirtelen nagyon fel tudnak körülötte gyorsulni az események. Ismerjük meg hát közelről az alanyunkat, a gepárdot. Bioport állattár, pettyes villámok. 10-1 tény a gepárdról. Talán még az is tudja, hogy a föld leggyorsabb állata a gepárd, aki amúgy meg se tudná különböztetni a párdusztól. Természetesen a leggyorsabb itt a futást jelenti, tehát leggyorsabban szaladó állatot, hiszen repülve a vándorsolyom gyorsabb, illetve hogyha fölcibelnénk egy elefántot a Mount Everest tetejére, onnan pedig leúrítanánk, az is föl tudna gyorsulni 1000 km/h sebességre, ami szintén világcsúcs lenne. De nyilván nem magától. Ha ilyen gyors állat van a fókuszban, a művészi cél elsősorban ennek a sebességnek a megjelenítése kell, hogy legyen. Hát próbálkoztam is videóval, azt hogy sikerül, majd most nem sokára kiderül, de amíg bajlódok a szerkesztéssel, mód nyílik arra, hogy beszéljek egy kicsit magáról az állatról is. A kihívás nagy, és olyan technikai berendezései nincsenek, amik lehetővé tennék, hogy ilyen szuper lassított, szuper jó minőségű felvételek legyenek, de majd azért igyekszem. Tehát amíg szerencsétlenkedem ezzel, addig a jó bevált formulánál maradnék. A jó bevált formula ez mondjuk nem olyan régi, hiszen a rozsomáknál alkalmaztam legutóbb, de ott viszont nagyon nagy siker lett. 10 állítást fogok majd közölni, ebből egy az merő hülyeség lesz. A feladat az lesz, hogy melyik lehet ez az egy. Nyilván a végén kiderül, addig mindenki izgulat, hogy helyesen fejtette meg, vagy helyesen tippelte, hogy mi az igaz és mi a nem. Akkor lássuk az elsőt. Mennyi az annyi? Tehát annyit beszéltünk a sebességről, vajon mennyi lehet a gepárdnak a végsebessége? Tehát sok adatot lehetett olvasni. Gyerekkoromban, amikor általános könyveket olvastam, ott konzekvensen a 120 km/h adták meg a gepárd végsebességének. Az nem zavar senkit, hogy ezt igazából sohasem érte senki, tehát ez egy abszolút teoretikus adat. A leggyorsabb sebességet 1957-ben mérték, ez 112 km/h volt, de nem hitelesítették, stopperóvára mérték, sokan kétségbe vonják ennek a pontosságát. A leggyorsabb eddig hitelesített sebesség, ami tényleg abszolút hitelesített, tehát pontos és több szempontból is vizsgált, azt egy állatkerti gepárd futotta, Sarah, aki a Cincinnati állatkertnek a gepárdja volt. Volt több próbálkozás is, több rekordbeállítása, de a leggyorsabb azt 2012-ben állította be. Ez 98 km/h volt, tehát nem ért el a 100-at. Később más kutatások is voltak, megvizsgálva, hogy elérik el esetleg a nagyobb sebességet. GPS-t is föltettek gepárdokra, és úgy nézték, hogy a vadonavadászó gepárdok vajon mennyire gyorsulnak fel. Nyilván ez se teljesen pontos. Egyrészt azért, mert nem szükséges egy gepárdnak kifutni a teljes sebességét, hiszen így is gyorsabb általában, mint a zsákmányállatai. És illetve más nehezítő faktorok is vannak, a terepviszonyok, valamint a zsákmány viselkedése is, aki leginkább nem egyenes vonalban menekül a gepárd elő, hanem próbál cikcakozni, illetve oldalfordulatokat tenni. Itt kb. 93 km/h volt a legnagyobb sebesség, amit mértek. Egész pontosan 93,24. Úgyhogy nem akarok illúzióromból állni, de valahogy ez a 100 km/h feletti sebesség nem jön össze, bár a szakirodalom még mindig több helyen a 128-at még lehetőségben tartja, mint elméleti sebesség. Hát ha egyszer ezt valaki bebizonyítja, akkor az igazi tudós celeb lesz, és biztos egy csomó meghívást fog kapni mindenféle showban. Egyelőre még ez várat magára.
No, de valóban ő a leggyorsabb állat, hiszen hogyha most kicsit objektívak akarunk maradni, akkor azért egyenlőtlen dolog az, hogy különböző kategóriai állatoknak a sebességét hasonlítjuk össze, hiszen most azt nézzük, az emberi versenyekben is különülnek a férfiak és a nők, illetve hogyha küzdősportokat nézzük, ott különböző súlycsoportok vannak. Így itt is abszolút indokolt lehet, hogy számításba vegyük az állatok testhosszát. Így viszont nem a gepárd a leggyorsabb, hogyha relatíve nézzük, hiszen 1 másodperc alatt mindössze a testhosszának 16-szorosát képes lefutni. Most mondom, hogy csak, mert azért ez így is hatalmas teljesítmény. Viszont vannak ennél nagyobb bajnokok. Ezek egyike nem más, mint egy ízeltlábú, méghozzá egy atka, ami Kaliforniában él, és a saját testhosszának a 322-szeresét képes lefutni röpke 1 másodperc alatt. Ez olyan, mintha egy ember képesene 2100 km/h szaladni. Érdemes tehát megemlíteni a bajnoknak a nevét, nyelesek, Paratarzotomus macropalpis. Ez természetesen nem magyar név, hanem egy tudományos név, nincsen magyar neve ugyanis ennek az állatkának. Én javaslok egyet, például a kaliforniai repülőrajt atka nevet, de hogyha esetleg valakinek más elképzelése van, szívesen fogadom kommentbe. Talán még olvassa is olyan, aki felelős az állatnevezéktanért. Második, 3 másodperc alatt 100, ez a jaguár? Nem, a gepárd. És most a jaguár alatt természetesen az autót értem. A gepárd gyorsulás ugyanis a versenyautókhoz mérhető, mondjuk egy Ferrarihoz, amelyek ugyancsak képes 3 másodperc alatt fölgyorsulni a 100 km/h, ahogy a gepárd is. Hogyha ezt számba akarjuk kifejezni, akkor a gyorsulása 13 méter/négyzetszekundum. Ez kb. 2-szer akkora, mint a lóé, de megelőzi a versenyagárét is, amely mindössze 10 méter/négyzetszekundum. Ez a hatalmas gyorsulás nagyon fontos része az ő vadászati technikájának, hiszen ő máshogy vadászik, mint például a foltos hyénák, amelyek a kitartásukról híresek, ők se lassúak, de azért nem annyira, mint a gepárd, ilyen 50-60 km/h sebességgel képesek futni, viszont nagyon hosszan, akár kilométereken keresztül. Eddig a rekord, amit mértek, az 24 km volt, még utolérték az üldözött vadat. Lényeg, hogy ez a kitartás, ez nem a gepárdoknak a fegyver, ez a kitartó futás. Ők kicsit ahhoz hasonló, mint a páncéltörő rakéták, lesben, amennyire csak lehet megközelítik a zsákmányt, kb. 60-100 méterre, és akkor kilőnek a lehető leggyorsabban, és lerohanják a zsákmányt. Úgyhogy ez az ő technikájuk. Harmadik, a sebesség ára, túlhevül a motor. A gepárdok, mint mondtam, rövid távon futnak ilyen hatalmas sebességet, ez kb. 150-200 méter szokott lenni, eddig tudja tartani, hiszen a teste úgy fölhevül, hogy a helyzet kritikussá válik. Bár a légutainak és a homloküregének a megnagyobbodása révén jobban tudja hűteni a levegőt minden lélegzetvételnél, de ez mégse elég, hiszen akár 45 Celsius fokra is föl tud melegedni ebbe a nagy rohanásban a teste. És hogyha kiszámolták, hogyha ez tovább futna, akkor a testmérséklete 100 méterenként plusz 10 Celsius fokkal melegedne tovább. Hát ez nyilvánvalóan nincs az a szervezet, ami az emlősök között kibírná, ezért kénytelenek megállni. Negyedik, nem csak Afrikában élnek gepárdok. Pontosabban most már el lehet mondani, hogy sajnos lassan csak ott élnek gepárdok, hiszen Ázsiában, ahol pedig szintén nagy területen éltek, gyakorlatilag kipusztították. Hajdan egészen Észak-Afrikától, Arab-félsziget, majd Irán, Pakisztán területétől egészen Indiáig éltek gepárdok, sőt még Közép-Ázsiába is fölhúzottak, Türkmenisztán felé.
ott már nincsenek. Ezt az alfajt, ami Ázsiában élt, ezt Venaticusnak nevezték, tehát vadászgepárdnak, és sajnos a túlvadászat, a zsákmányállat csökkenése, illetve a befogások miatt nagyon lecsökkent a létszáma. Gyakorlatilag Iránban maradt még egy nagyon kicsi populációja, de olyan kevés egyedszámmal, hogy gyakorlatilag szinte kipusztítottnak vélhető. Jelenleg Indiában, ami próbálkoznak a visszatelepítésével, de miután nincsen ázsiai gepárd elegendő, ezért afrikai alfajokat telepítenek Indiába vissza jelenleg. Az Afrikában megtalálható 3 vagy 4 alfaja, vagy inkább 3, az hajdan Afrika teljes területén élt a trópusi esőerdők zónájának a kivételével, ahol nyilván nem feküdt a sűrű dzsungel az ő vadásztechnikájának. A létszámukat 2025-ben az IUCN rész kb. 6500 kifejezett egyedre becsülte, ami hát rendkívül alacsony érték. És hát ennek fényében különösebben visszatetsző, és magam is láttam már ilyen weboldalakat, amelyek során főleg gazdagabb területekről, Kelet-Ázsiából, Észak-Amerikából, illetve Európából várnak olyan embereket, akik szeretnének gepárdokat lőni, és meg is tehették Józsiért. Ez számomra elég pervers szórakozás, még annak tudatában is, hogy ezeket a gepárdokat farmukon tenyésztik, de hát mégiscsak egy ilyen veszélyeztetett állatnak és amúgy egy gyönyörű állatnak a lelövése, kinek jelentett örömet, ezt elképzelni is nehéz. Honnan származik a gepárd név? Angolul csitáknak nevezik, ami szanszkrit eredetű szó, tehát ázsiai, és az állatnak a szép pettyes bondajára, illetve magára a szép megjelenésére utal. Szintén nevezték régen vadászleopárdnak is. A tudományos neve az Acinonyx, görög eredetű szó, és jelentése körülbelül annyi, mint hogy nem mozgó karom. Most ez nyilván nem arra utal, hogy egy gepárd pihenés közben a gepárdnak a karmai vándorútra indulnak, hanem arra a tulajdonságára, hogy nem tudja visszahozni a karmát szemben összes többi macskafélével. Ez is a futáshoz való alkalmazkodásnak a része. El is értünk a következő névhez, a gepárdhoz, ami viszont olasz eredetű, ugyanis a gattopardoból rövidült le, ami pardus macskát jelent. Ebből terjedt el Közép-Európában elsősorban, illetve Franciaországban és Spanyolországban is. Azt, hogy mi köze az olaszoknak a gepárdokhoz, ez következőbe kiderül. A gepárdok igazi macskák. Most lehet, hogy sokan meglepődtek, hogy egyáltalán ez miért kérdés, vagy ez mi ebben a csoda. Na most ez tényleg meglepő annak fényében, hogy sokáig még abban se voltak biztosak a taxonomusok abban, hogy egyáltalán a macskafélék közé kell sorolni a gepárdot. Hiszen sok olyan tulajdonsága, mint a tudományos nevében is megőrzött karom visszahúzásának a hiánya, ami eltér a többi macskától, és sokan úgy hezitáltak, hogy most ő kutyaféle vagy macskafélék közé tartozik. Na most később született az a kompromisszum, hogy a macskafélék családját, tehát a felidén belül a harmadik alcsaládot képezték, tehát a gepárd féléket, de is tudjuk, hogy vannak a macskaformák, illetve a párducformák, ezeken kívül is a párducformába tartoznak az igazi nagymacskák, mint a tigris, oroszlán párduc. A macskaformák közé pedig a jól ismert macskáktól kezdve a pumáig sok minden. Na most a genetikai vizsgálatok kissé borították ezt a kompromisszumot, és hát kiderült, hogy a gepárdok annyira azért nem különböznek a többi macskától, tehát őket is a macskaformák közé sorolták. A gepárdok törzsfedési ága viszonylag fiatal, mindössze 3,5 millió éve éltek Dél-Afrikában az első gepárdok, legalábbis a fosszíliák tanúsága szerint. A legnagyobb termetű ősgepárd az az óriásgepárd volt, amely nem csak Afrikában élt, hanem Eurázsiában is, egészen messze északon, valószínűleg még a Kárpát-medencében is megtalálható volt. Ez egy jóval robosztusabb testfelépítésű gepárd volt, valószínűleg lassabb is, ami azért annyira nem csoda, hiszen a zsákmányállatai is azért termetesebbek és lassabbak voltak. A mai modern gepárdok kb. 1,5 millió éve alakultak ki szintén Afrikában, tehát egy kifejezetten fiatal nemzetségről van szó. Miért boldogsak a gepárdkölykök? A kutatások szerint 10-ből mindössze egy gepárdkölyök éli meg a felnőtt kort. A gepárdok, felnőtt gepárdok szintén hátrányban vannak a többi nagy ragadozóval szemben, hiszen a gyorsutáshoz való alkalmazkodásnak ára volt, kevésbé erőteljes izmos testfelépítésűek, mint mondjuk a leopárdok, oroszlánok, illetve a foltos hyénák.
Ennek következménye az, hogy jobb esetben csak a zsákmányukat vesztik, rosszabb esetben az életüket is, egyszer levadásszák őket. Természetesen, amikor nagyobb volt az élettér, addig ez nem jelentett akkora problémát, kevesebb volt a konfliktus. Most viszont, hogy az emberi tevékenység miatt lecsökkent, kevesebb a zsákmány, ez több súrlódáshoz vezet a ragadozók között, és több gepárd halálához, ami szintén jelentősen hozzájárul ahhoz, hogy folyamatosan csökken a gepárdok létszáma és közelednek a kihalás felé. Természetesen a kőkök vannak a legnagyobb veszélyben, hiszen ők nem tudnak úgy védekezni, hogy elfutni, mint a kifejlett egyedek. A természet segít, az evolúció során kialakult egy mimikri, amely talán kicsit hozzájárul a kőkök életben maradásához. Ugyanis a fazonjukkal egy olyan állatra emlékezhetnek, amelybe nem szívesen köt bele még a legnagyobb ragadozó sem, sőt még az elefántok sem. Ez pedig nem más, mint a méhészborz, amely arról híres, hogy rendkívül harcias és szinte elpusztíthatatlan. Sőt, egyes videók szerint konkrétan elpusztíthatatlan, még egy elefántbikát is képes megkergetni. Vadászgepárd. Mint már említettem, a vadászleopárdnak is nevezték hajdan, a régiek, éppen amiatt, mert idomították vadászatra, kicsit a solymászatra hasonlított ez a módszer, ez a vadászmódszer, amelyet már az ókorban is alkalmaztak. Hogy kik, az még vita tárgya. Egyesek szerint a sumérok voltak az elsők, akik idomították a gepárdot, mások szerint az egyiptomiak. Az biztos, hogy az egyiptomi az megbüntetetlen bizonyíték, amit Egyiptomban találtak, tehát ők már biztos, hogy vadásztak vele. Később ez hagyományá vált a Közel-Kelettől kezdve egészen az ókori Rómáig, illetve a messzi Kínáig, illetve Indiáig, és alkalmazták ezeket a gepárdokat. Viszont háziasításról nem beszélhetünk, hiszen ennek egy fontos feltétele az, hogy tenyészteni lehessen ezeket az állatokat, és a gepárdokat nem tudták fogságban megfelelően tenyészteni, mindig kölyköket kellett befogniuk. Az ókori rómaiak szintén tartották, illetve idomították, átvették ezt keletről, és hát ők is azt tartották, tekintve, hogy nem tudták tenyészteni, hogy valószínűleg azért nem lehet tenyészteni egymás között a gepárdokat, mert ők igazából hibridek, méghozzá az oroszlán, illetve a párduc hibridjei. Ezért is kapták a leopárd nevet, tehát a leopárd kezdetben a gepárdot jelölte, ami elég sok képzavarhoz vezetett később. A vallásos szakirodalom ezután még hozzátette, hogy ezért a természetelens, Istennek nem tetsző figyért elsősorban a pajzán, buja, párducok a felelősek. A reneszánsz Itáliában is vadásztak gepárdokkal, valószínűleg bizánci közvetítéssel jutott el oda, és nagyon kedvelt volt a fejedelmi udvarokban, külön vadaskerteket létesítettek, ahol lehetett gepárddal vadászni, és innen került Magyarországra nem csak a gepárd név, hanem maga az állat is, méghozzá második Ulászló volt az első magyar király, aki láthatott gepárdot és fogadott is egyet, de utóbb továbbadott ajándéknak a lengyel királynak. Mindesetre nagy csodájára jártak állítólag akkor a fura állatnak. Később a török uralomat is előfordulhatott gepárd Magyarországon, hiszen a törökök szintén használták a gepárdot vadászatra, és hát lehet, hogy honvágyas szenvedő pasák is hoztak magukkal gepárdokat, hogy vadászanak vele Mátyás király erdeiben. És végezetül miért éppen a gepárdot idomították, miért nem mondjuk a tigrist vagy a párducot? Ennek fő oka az volt, hogy a párduc formák elég nehezen szédíthetők, sőt kockázatos a tartásuk is. Ezzel szemben a gepárd viszonylag könnyen idomítható, hogyha kölyöktől kezdődik. Ez nem jelenti azt, hogy nem válhattak veszélyessé a gepárdok. Erre bizonyíték egy tragikus eset, ami 2007-ben történt Belgiumban, ugyanis az Olmen Zoo-ban egy állatkert támogató nő az valahogy belopózott zárás után az állatkertbe, illetve a gepárdok kifutójába, és láthatóan a gepárdok ezt nem vették jó néven, nem voltak hajlandók olyan szerényen viselkedni, mint a hölgy elképzelte, és ennek ára az lett, hogy megölték. Tenyészthetetlenség. Ami nem teljesen igaz, hiszen most már tenyészthető a gepárd. Hogy hogyan, az mindjárt kiderül. Előtörténetben annyi, hogy említettem, hogy fogságban, amikor vadászatra fogták be a gepárdokat, nem tudták őket tenyészteni, és erre jöttek azok a fura elméletek. Később az álkerteknek is meggyűlt velük a bajuk, hiszen
Hiába születtek kicsik, nem maradtak életbe többnyire, elsősorban azért, mert úgy találták, hogy a nőstények nagyon stresszesek. És nem elsősorban az állatkerti körülmények miatt, hanem egy másik ok játszott ebbe szerepet. Ezt tudnunk kell a gepárdok viselkedését a természetben, ugyanis a nőstény gepárdok azok egyedül élnek, illetve az utódaikkal, de messze elküldik a hímeket, csak pázás céljából találkoznak. Ezért, hogyha a hím közelében vannak, akkor jóval stresszesebbek, és ez hozzájárult ahhoz, hogy nem nevelnek. A megoldás az volt, hogy olyan kifutórendszereket építettek az állatkertek, ahol szinte egymás szagát se érik a különböző nemű állatok, és csak pázással találkoznak, illetve a nőstények viszont egyedül nevelhetik a kicsinyeket. Azóta nagyon javultak a tenyésztési eredmények, és most már azért bőven látható gepárd az észak-amerikai, illetve európai állatkertekben is. 10. Királygepárd, a dél-afrikai kiprid. Összesen 4 gepárd alfaj ismert, illetve valaki szerint több is létezik, de ebben nem menjünk most bele, mert ez egy heves vita taxonomusok között, ami általában vére szokott menni, és nem sok jó szokott kisülni, hogyha belevágunk, de lényeg az, hogy fogadjuk el, most jelenleg 3 afrikai, illetve 1 ázsiai alfajt ismerünk. A dél-afrikai a leggyakoribb, amely egyáltalán egy gyakoriságról beszélni, a többiekhez mindenképpen, illetve az ázsiai az, amiről már beszéltünk, hogy a kipusztulás szélén áll, illetve nem sokkal jobb a helyzete az északnyugati, illetve az északkeleti gepárd alfajnak se, hiszen abból is 100-200 egyed él alfajonként, ami nagyon nem rózsás helyzet. És hogy még rosszabb legyen a helyzet, a genetikai kutatások szerint nagyon alacsony a faj genetikai variabilitása, és alacsonyabb összehasonlítjuk, mint mondjuk egy-egy túltenyésztett kutyafajtának. Ennek az a hátránya, hogy bizonyos káros gének fölszaporodtak, és sokkal nagyobb arányban jelennek meg az egyedekben, ami szintén nem segíti a faj fölmaradási esélyeit. De térjünk vissza a tájra, a királygepárdra. Ugye beszéltem, hogy kriptid, aki esetleg nem is ezt a fogalmat, a kriptidek azok az élőlények, amelyeket a közhiedelem, mendemondák élőnek tekint, illetve létezőnek, de a tudomány nem igazolta a létezésüket. Ilyenek klasszikus például a Nessie, a Loch Nessie szörny, a Yeti, illetve a Bigfoot, valamint Magyarországról a mátrai fanyűvő. Afrika déli részén régóta szerepel a mitoszokban egy különös állat, amely gepárdra emlékeztetett, de mintázatában viszont teljesen más volt. A helyiek úgy vélték, hogy a hiénának és a gepárdnak a keverékéről van szó. Fejérembe sokáig nem látta, egészen a 20. század elejéig, akkor jól le is lőtek egyet, és ezzel bizonyossá vált, hogy valami azért csak van ott. Az első leírója az egy külön fajnak tekintette, Acinonis rex néven nevezte el, vagyis királygepárdnak, de ezért sokáig kérdéses volt, és kriptidnek tekintették ezt az állatot. Aztán végül kiderült, hogy itt nem különálló fajról vagy alfajról van szó, hanem csak egy színváltozatról, amely egy génmutáció következtében alakult ki. Ez a génmutáció egy recesszív allél formájában határozza meg ezt a furcsa színezetet, és viszonylag ritka vadon élő populációban, de már sikerült már például fogságba tartott gepárdoknál is megfigyelni, hogy normál színezetű szülőknek is született ilyen királygepárd mintázatú kölyke. Vajon mi a szemben szedett hazugság? Aki profi, az már lehetőleg lefutatott egy tényellenőrzést, és rájött arra, hogy az a tény, amely arról szól, hogy a gepárdok testhőmérséklete rendkívül megemelkedik, és ez készteti arról, hogy megálljon a rohanásban, ez nem igaz. Az igaz, hogy sokáig úgy tartották, hogy azért nem bírják tartani a gepárdok ezt a hatalmas iramot, mert felhevül a testük, és ebben nyilván van némi logika is, csak nem igaz. Tehát a mérések azt mutatják, hogy nem emelkedik jelentősen a vadászó gepárdokat a testhőmérséklete.
Az, hogy mi okozza a leállást, az inkább az energia optimalizációval függ össze, hiszen már minél több idő telik el, minél nagyobb távolságot megtettek, annál nagyobb a zsákmánynak az elinalási esélye, és annál kevesebb energiát érdemes befektetni, hogy még üldözzék tovább. Úgyhogy van az a probléma, amit időnként el kell engedni, a gepardoknak ezt a problémát kell elengedniük, mármint a gazellát, hogy elfusson, és inkább egy újabb zsákmányt néznek maguknak. Ha tetszett a tényösszeállítás, akkor kövesd a csatornát. Volt és lesz is más érdekes állatokról szó, sőt, még történelmről is.